Sziasztok, srácok! Ma Stila Brainartozni fogunk, és aki feliratkozik rám, azt nem tudom, kitalálom, hogy mit kap. Na, ezzel fogunk játszani, de ebben megvan a Six Seven-em. Szóval, hát ez nagyon jó lesz, szóval tartsatok velem. Na, kimutatom. Itt vannak ezek, nekem megvan Lost Six Seven-em ebbe, amit most mutattam, de az nem az igazi Six Seven, de nekem megvan ebbe is a Six Seven-em. Látjátok, 2 Six Seven-em van, meg egy ilyenem, meg egy ilyenem, meg egy ilyenem. Lost Six Seven-em. Hát, hogyha ízni akartok, akkor jöjjetek rám. Lucky Block is meg voltam úgy. Ebben megkaphatod még tudod mit? Los Bombinitos. Ki? De ezt nem La kell. grande combinazione. Los Lucky Blocks. Rossz Lucky Blocksot ellopták. Az enyém volt. Lost Lucky. Candy Lucky. Ó, 5 millió dollárba kerül egy Lucky. Ne várjál ott, kis haver. Előverem a pofádat. Hogy a... Ezok Sekola. Mi az a tiéd? Azt hittem, hogy ez az enyém. Csak valamit? Nem. Majd Noel. Bicicleteira, bicicleteira. Ja, mondjam Noelnek a nevét. Hát kívülről nem tudom, de Ricardo. És tudom. És figyeljetek. Amúgy nem. Ugye mi áldokó? TTT Sour. Csifi szahúr valami. Csifi szahúr, bezártam az én raktáramat. Jól van, már itt megyek, bezártam a raktáramat. Csúnyhabalhét követtem elé, de kinyitotta a Lucky Blocksot én. Nekem nem érdekel, meg kinyitotta. Kejuruan Musturu. Ha kinyitotta, akkor mi a... Los Hotspotsitos. Bocsánat, hogy így beszélek. Mert ez egy kis dal, aki ismeri, azt írja le kommentba. Csak máshogyan dalolom. Szóval írjátok. Köszönöm. Mégsem. Quesadilla Crocodilo. Ahogy látjátok, itt van a Six Seven-em. Persze fiú vagyok, fiú vagyok, Rostás Máté János vagyok, de az igazi nevem Robloxban Máté Rostás. Hát aki be akar jelölni, hát amúgy nincsen olyan Robloxom. Hát aki be akar majd jelölni, az jelöljen be most azonnal. Ott volt valami, de jó, azt mondja. Lucky Block. Gyere már! Mennyibe kerül? Lucky Block. Ennyi kerülhetne még egy fagy is. Most miért ezt a helyet adták nekem?
elrakni azt. Amúgy ezt. Ha lenne annyim, hogy megvegyem egy várnak tudom venni. Jó, azért nem tudom megvenni, mert el kell adnom valamelyiket. Hát ezt egy OG-t nem adnám el. Hát figyelj ide, sokat termel. Amúgy figyelj, hogyha a Lucky blokkot most megvenném, csak meg tudnám venni, akkor most azt, hogyha meg tudnám venni, akkor megvan ez a Meow. Lost 6-7. Lost 6-7? Ott volt valakinél Lost 6. Aki bemondja, hogy Lost 6-7, az... Úgy most komolyan, most majd odaírom a jegyzetekbe, hogy Barc vagy Reál. Aki a Reál, azt nézheti, de aki Barc, az nem nézheti. Nem nézheti, de Strawberry Elephant. De eladok valamelyiket, de... Tralalita tralala. Ja nem. De csak tudnánk venni, majd szia. Eladtam! Gyerekek, ezt most már meg tudjátok venni. Menjeri. Nekem a Lucky Block kell. Bulbito bandito traktorito. Vigyázzanak. Azért, hogyha ellopnánk a 6-7-emet, akkor nem lenne 6-7, és akkor... Ha ez... De nem ez hogy veszi? Ez elveszi az izéket. A karaktereket. Amik vannak. De elbeütnem. Lucky Block. Neki van olyan Lost 6-7, de hogy lehet venni ilyent? Írja már le valaki majd kommentbe, hogy lehet ilyent venni. Én ezt most nem is tudom. Ha ellopnák a karakteremet, az csak az engedély nélkül. Most bemutatom a karakteremet. Ez a 6-7, ez a Meow, ez is 6-7. Lucky Block. Ez itt meg a Las Vaquitas Saturnitas, ez meg a Bison Giu, nem tudom kiolvasni, de biztos megy. Los Bombinitos, Los 6-7, és Los Tung és Los Tralaleritos. Nekem már van Los ilyenem. Bombinitos. Gangster Futera. De úgy csak a Lucky Block kéne. Lucky. Gyere Lucky. Gyere már Lucky. Gyere már Lucky. Lucky. Amúgy nincs semmi, csak egy dinoszaurusz.
De majd lesz ilyen baráti de ezt nem lakom majd ki majd YouTube-ra, csak majd valamiben megmutatom. Majd megmutatom valamelyik. Lopkodnánk amúgy, lopkodnának. Termelne valamit. De ez nem is. Termel semmit. De úgy már nincsen annyira. Van szikretje, az engem most nem is érdekel. De hát, hogyha van szikretje, akkor miért nem? Nem is használj azt. Ezok Sekola. Engedj. Megvan most ez, elhallottam az embertől. Alexoka. Most elvenni lesz az csokolát, de nézzük, hogy lesz. Eszik 7 most, Jinjang 6-7 vagy Lucky. Amikor most eladok valamit, akkor egyből jön egy tudjátok? Egy Lucky. Hogyha nem adok el, vagy csak lopok, akkor jön egyből egy Lucky. Szóval lehet. Hát, figyeljen meg. Most semmi. Los Hotspocitos. Los valami. Secret. Majd valamelyiket megvessük. Sigma. Ó, nem is. Meteo. Money pagi. Era Soxicola. Tung sahur. Oxecola. Szerintetek vagyok? Valamelyiket? Dragon Cannelloni. Nekem nem kell a Dragon Cannellon. Nekem van amelyik más No my examen. Las Capuchinas. Testvérem beleszól. Ez is értékes, ez a secret. De hát ez... Megvan nekem az. Miau. Küldte. Lopna valaki valami. Bombardiro crocodilo. Lopott is egyet. Ami... Elvé. Hol van a miávél? Nem, ami volt. Ott van a miáú! Hé! Te köcsög! Gyere csak ide! Megmutatom, ki vagyok én. Elraptad a miáú. Te miáú. Gyere, megmutatom, ki vagyok. Ne! Nem át! Ellopta. Féreg ellopta a miaumat. Jó, legalább van egy Lucky blokkom. Lesz ilyen, nem jó Lucky blokk. Lucky block. Azt nem lehet megvenni. Ezt ne küld hozzám, légy szíves. És ellopnád? Lopnál? Chipso and queso. Nem lopsz. Nem maradsz.
Kell lopni valami. Hát pedig... Hát ezt nem veszem meg, már megvettem meg. De csak kétszer venném meg. Money pagi. Itt van a Music 7. Lopok egy ember. Neki még nincs semmije, jó? Tudjuk, hogy nincs semmije, de termelése sincs. Ahogy látom, már termelés. Miau. Valakitől ellopok valamit. Hát nem lopok inkább. Burguro an fraiuro. Los bros. Megyek. Los bros. Los trallaleritos. Los trallaleritos y se tralala... Ja. Los trallaleritos. Hogy vegyek egy valamit, ahhoz kell. Na figyeljetek, Baralina lololo, nekem nem kell Baralina lololo. Nekem tudjátok mi kéne? Los orcalitos. Aki lop, az megölöm. Bement. Jaj, bocsánat, hogy hátsónyan beszélek. Burbaloni loli capibaro cocosini. Quesadilla crocodila. Tudom, hogy secret sahur. Meg tripitra. Nekem secret kell! Nekem secret! Vagy OG, vagy valami, de secret az biztos, hogy kell. Mert ha úgy hagynám, secret nélkül vagyok. OG nélkül, de hát ezt Szemitől szereztem amúgy. Amúgy tudtátok, hogy itt most találkoztam. Első magyar találkozott Szemivel. Pedig az én találkoztam, majd beküldtem az izébe. Tudjátok a megjegyzésbe, hogy Szemivel, de most komolyan találkoztam Szemivel. Orcalero orcala. Nem tudnák semmit. Ez az igazi Szemi. Nem kell, mert úgyis lábás. Ha lesz secret, már vége. Nem. Those lucky blocks. Lucky block. Lucky block. Velem lesz. Lucky block. Lucky block. Ó, ne, lucky. De nem már! Ne! Hogy tudnak pörgetni majd? Nekem lucky block kellett volna. De várj, figyelj! Ha megnyomnád ezt. Tobi! Egy keme ellopták a melvemet. Lucky block. Now. Strawberry elephant. Strawberry elephant! Dragon cannelloni. Valaki megvette Strawberry elephant. Komolyan? Jöttök, majd ott fog állni az ember. Megvette valaki Strawberry elephant. Spaghetti Dragon cannelloni. Na jó, menjél. Tödra. Biciklis csávó. Nem kell. Spagetti úgy néz ki, mint egy
Valami nem tudom. Secret kéne. Dul. Okay, dul. Los new, my hotspotsitos. Ne. Hotspot. Nem kell no. Rossz. Hotspot. Eladtam már végre? Eladtam. Szóval nekem nem kell a loss no hotspot, mert semmit nem ér azt. Le kell zárnom majd, de zártam vagy. Ezt megkítek. Mik a secret kell! Istenem! Nincs is itt egy secret. Nem kell mennem secret. Majd mindjárt kerekek én. Egy secret. De! Kurva anyádat, te rossz. Bocsánat, hogyha már csúnyán beszéltem. Mondjuk úgy, hogy az nem csúnya szó, de bocsánatom. Mi a? Elkák. 6-7. Ne! Aljas, gyere vissza! Ne! Kilakkoltad ezek. És bocsánat. Nem menekülsz! Gyere csak vissza. Menj vissza, anya! Aj, ne! A 6-7-emet megszerzem. Ahogy már... Az az én 6-7. Eviladon. Engedj! Nincs meg a 6-7. De mi? Nem lehet megvenni a 6-7-t. Ami az enyém. Eviladon. 6-7. Ez az enyém, ez a 6-7. Bocsánat, öcsém. Ez az enyém. Dragon Cannelloni. Ez az enyém. Nem lehet elvenni. Aki elvezi, ez egy patkány. Így járt. Ne bazd meg. Ott van. Bombardiro Crocodilo. Ó, nem áll. Baszki. Eltűnt a 6-7-öm! Oly. Meredjen ki a torka annak, aki ellopta a 6-7-ömet. Ne szűrjél! Megint nincs meg a 6-7-öm. Ami az enyém. Szellopják. Képzeljétek el, gyerekek, ami az enyém, azt ellopják. És ez nagyon fáj. Ha valaki más tudja hozni, azt el tudja lopni. Hagyjál már, Rami! Pedig a más tudja, ott van. Elveszem a kék 6-7-nyit. Figyeljétek, elveszem mind a két.
elveszem az két szikszevőnyét. Ne üssél már meg agyon! Hé! Hé! Bocsika. Lost 6-7. Testvérem idegesítő. Strawberry Ellen. Ne, ellopta a Lost 6-7-emet. Ugye, bazd? Ugye? Elloptad. Ellopta. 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 Nem értem. Itt vannak emberek. Körülvéve vagyok. Ellopják a 6-7-emet. Azért álljon meg a mamat. Strawberry Elephant. 6-7. Hol van? Hol van 6-7? Tehát megszerezte 6-7-t. Ez. Pedig elveszik a 6-7-emet, és nem ettek. Lucky Block. Nincs itt. Aha, nincs itt. Szerintem ott van annál az embernél, aki most sajnos késlépett. Pedig aki elvette, az nem tudom ki az, de aki kilépett, de azt sem tudom ki az. Ez most már az enyém. Az tudra biztos, hogy ez most már az enyém. Hát, ki tudja még. Na már most meg kell hallani, elveszik. Na, hogy meghaltam? Na, végre. Nem már. Röjtöges. Hé, hé, hé. Ne gyere már be. Evil Adon. Mit akartak még tőlem? Elvették a 6-7-emet, de azt sem adják vissza. És... Menő, csak a 6-7-em maradt hátra. Bombardiro Crocodilo. És ezzel játszunk. Mindegy. Na. Csekkoljátok le a nevemet. Valahol itt van. Ezt ne csekkoljátok. Ez a nevem. Still, Sammy. Én talán szóval belépek abba. Remélem ne legyenek itt emberek, csak egyedül szeretnénk abba játszani. De tudni biztos lesz, vagy 1000 ember, aki majd elveszi majd. Amin van, hát és látjuk, hogy üres ez a lista, csak hogyha csak tudjátok mi, hogyha azt a szép 6-7. Elveszem ezt a 6-7-t. Lehet elvenni. De hogy lehet elvenni?
$1 millió értem. De hogy van annak a gyereknek? Még szerintem 6-7. Aj, Istenem. Várj. Jingjang. Én nem tudom, kitől lopja. Itt van 1000 embernek. De itt van a 6-7 amúgy. Apám tenne már rá a Robuxot. És akkor meg tudnám venni már. Termelés! Menjél be a bázisomba, Nobénicskám. Oda. Ja. Elveszi az egy... Tudjátok mi. Nem, megvan. Oszta mennyi pénzem. Nem, már pedig felemeltette az árat velem. Ó, na mamám. 1 millió. Lehet, hogy meg lesz a 6-7. Na jó, amúgy a Sunnyben nincsen semmilyen olyan, amit lehet vele játszani. Ha lenne olyan, akkor játszanánk. Amúgy ennyi volt ez a videó, szóval csuma. Sziasztok, iratkozzatok fel, majd a kövi videó majd holnap lesz a második fejezet. Sziasztok!